Igazából néha így figyelem az északi, mert hogyha tudom, ilyen nálunk, itt az éjszakai dolgokat, és közben ezután a robot sztori után nem lett semmi, mert én ezt elmondtam, igazából félig hiszem, hogy ez mennyire valódi, mennyire nem, szóval sokan prankelnek, meg viccelnek dolgokkal, ugyanez az éjszakai bulizás is szerintem, és akkor itt nálunk azért egy ideje már, így főleg nyáron, pedig még nincs is Szigetfesztivál, hát eléggé így ilyen furcsa hangok, meg kölgések, meg nem tudom, és akkor most így 2 dologra tudok gondolni, hogy most itt valóban nagyon nagy bulik voltak, és nagyon sok alkohol fogy így a hétköznap is, vagy valóban valami, viszont akkor meg terjed, most meg el kell kezdeni pestis doktornak lenni, hogyha valóban ilyen nagy ijesztő dolgok történnek itt, akár már az utcán is, szóval nem tudom, igazából csak az a következtetésem, hogy valójában itt a városnak kéne, ha nem is tudják szabályozni, mert ezt nem lehet szabályozni, hogy mint ahogy már mondtam, a motor, szóval jó, az még úgy így jármű, szóval igen, de hogy mostában nagyon sok ilyen bulis ember van, szerintem a foci meccsek azok biztos, hogy vonzák ezeket a bulis dolgokat, szóval inkább azon gondolkodjunk, akik így nagyon körnek az utcán, és úgy lemennek, szóval aztán reméljük, hogy nem vírusokat terjesztek, hanem inkább csak parti, szóval igen, ha meg az utóbbi, akkor meg akkor meg, az még durva. Már remélem azért érdekes volt ez is, csak egy ilyen kis városi megfigyelés volt.